Nem lehet, és lehet, hogy én vagyok túl megelőlegező, de nem lehet, hogy itt az történt, hogy ez a rendező csak kibaszott ügyes, és azt próbálja meg érzékeltetni a nézővel, hogy milyen lehet skizofrénnek lenni. Mert én nekem ez volt végig a gondolatom, hogy nekem egy olyan állapot volt ez a sorozat, mint hogyha én magam lennék skizofrén. Hogy néha az egyik pillanatban azt érzem, hogy hú baszki, nem volt ez egy olyan geci ember, meg hát nem ő tehet róla, hanem az anyja az igazi szörny ebben a történetben. A másik epizódban meg azt érzem, hogy úristen baszki, ezt fel kéne lógatni azonnal ezt a fickót. És nem lehet, hogy itt valójában ez arról szólt, és azért volt ez ennyire csapongó abban az értelemben, hogy kereste a saját útját az a sorozat, mert ugye Edgin skizofrén volt, hogy nem lehet, hogy azért, mert hogy a rendező azt próbálta érzékeltetni a nézővel, hogy hát te is az vagy. Tehát ilyen lehet az, amikor skizofrén vagy, hogy fél órán belül két teljesen egymásnak ellentétes végéről közelíted meg ezt a dolgot, és éled meg, és hogy ez milyen belső viszályt okoz benned, hogy a kettő összetalálkozik. Érdekes megközelítés.